Kolostorában egy reggel a Liang dinasztia beli Wu császár és Bódidarma beszélgetését idézte szerzeteseinek Lincsi apát. Több száz évvel ezelőtt, kezdte példázatát Lincsi, Wu császár magához hívatta az első buddhista pátriárkát, a Szent Bódidarmát. Mondd, mester, fordult hozzá, szomorú dolog-e, hogy a lélek egy nap átköltözik ebből a világból a másikba? A halálodra gondolsz, császár? Ó, ne félj tőle, nagy nap lesz az, szép és vidám, így felelt a pátriárka, de a császár nyomát se látta tekintetében a gúnyolódásnak. Mégis gyanakodva kérdezte. Szép és vidám? Kinek lesz az a nap szép és vidám? A léleknek, császár. A léleknek ugyanis jobb odaát. Nem szeret itt lenni, nem érdekli ez a világ. Neki e föld, s minden, ami a földön van, tárgyak, emberek, csak mind szalmakutyák. Mire megöregszel, a lélek már nagyon fogja unni a világot, és te is fáradt, nyűgös leszel, császár. De én már most is fáradt vagyok és nyűgös, azért foglalkoztat a halál, panaszkodott Wu császár. Kár ennyire sietned ezzel, várhatnál még egy kicsit, sóhajtotta a pátriárka, mert őszintén sajnálta a császárt. De ha már így alakult, legalább élj csendesebben ezután. Figyelj többet magadra, nézz körül, hol telt az életed. Tette hozzá barátian, aztán többet nem beszéltek erről. Wu császár megfogadta a mester tanácsát. Csendesen itt maradt még, és szemlélődött. Jobban érezte magát, mint valaha. Pedig nem sokára eljött az idő, amikor valóban öreg lett már, és betegnek is érezte magát. Mégis békés volt, sőt, derűs. Így élt még hosszan, várta a halált. De nem halt meg, túlélte a pátriárkát. Egy szép tavaszi napon elsétált a szent sírjához, és ezt írta rá. A lélek költözik, a szalmakutyák maradnak, Wu császár üzeni lélek Bódidarmának. Ám Wu császár lelkesen maradt sokáig ideát, hamarosan átköltözött a másik világba. Épp oly békességet talált ott, mint amilyenben utolsó éveit itt töltötte a császár. A lélek mégis sokkal boldogabb odaát. Foglalta össze tanítását a lélekköltözéséről Lincsi apát Kolostorában, a Huótó folyó partján.